Sziasztok, Mikó Zsolt vagyok az MMM Interiortól. Akik követnek minket, illetve akik feliratkoztak a csatornára, láthattak már pár videót, hogy igencsak különleges és ritka példányokat, legfőképpen BMW-ket szoktunk kezelésbe venni. A net tele van különböző E46 M3 videókkal, sokat újraépítettek, felújítottak, lefényeztek, versenyautót csináltak belőle, megpimpelték, viszont elég kevés videó van a neten arról, illetve egy olyan példányról, ami csak koncepcióként létezett annó, viszont egy magyar csapat, az M3 Projekt Csontos Attila vezetésével elkészített egy ilyen példányt, ami nem más, mint egy E46 M3 Touring, ami itt figyel a műhelyünkben teljes egészében. Erről az autóról annyit kell tudni, hogy egy donor kellett hozzá, hogy a teljes hajtásláncot, a futóművet, a motort, az ugye a hajtáslánc része, illetve a karosszériai elemeket is rá lehessen tenni a Touring kasznira. Ezáltal egy 100%-ban vadorzó E46 M3-at kapunk, ezzel a kis plusszal, a puttonnyal és egy hátsó ajtóval. Ez az autó egyébként Csontos Attilán keresztül jutott el hozzánk, ő az atya ennek a Touringnak, akinek egyébként a tulajdonában már volt egy magyar rendszámos példány. Ez az autó Hollandiába kerül majd átadásra, jelenleg fekete külsővel és fekete belsővel, akármennyire is rajongunk a színekért, ismertek ennyire, a Laguna Seca külső-belső azért elég impozás tud lenni, de most nem erről az autóról beszélünk, hanem a még ennél is ritkább Touringról, ami, ahogy említettem, megkapta a teljes M3 technikát, azaz hátul a szélesített íveket, a teljes kipufogó rendszert, és Attilát ismerve minden egyes hátsó eleme át lett heggesztve. Eltűnt a pótkeréktartó rész, ugye oda ment be hátra a kipufogó, szélesítő ívek fel lettek téve, gyönyörűen eldolgozva. Kapott egy állítható magasságú futóművet, megkapta a teljes body kittet, hogy így fogalmazzak, az autó teljes eleje megegyezik egy M3-aséval, kapott egy karbon CSL lökhárítót kompletten, felújításra kerültek a fékek, az autó teljes alja, és az egész egy vadonatúj fényezést kapott kívülről. De a lényeg ott van elől, amit mindjárt meg is mutatok nektek. Szóval itt van sokunk álma, az S54-es erőmű, és az én egyik nagy álmom, illetve sok fanatikus nagy álma a Carbon Airbox, a Carbonius jóvoltából. Egyébként ők gyártják az egyik legkomolyabb minőségű airboxot. Van még egy kelet-európai gyártó, a Hymus Racing, mind a kettő abszolút top minőségben állítja elő ezeket a szívósorokat. Itt annyi az érdekesség, hogy a Carboniusnak a gyárival szinte 100%-ban megegyező airboxa megkapta a gyári snorkelt, ezt a kis ormányocskát, ami egy szelep által vezérelve zárja-nyitja a levegőt, és becsatlakoztatásra került a CSL lökhárítóban található nyílásba, ahonnan a hideg levegőt tudja szívni, és igazából alapjáratnál is máshonnan szívja a levegőt, mint terhelésen. Ezzel a módosítással ez a gép 360 pacit tud, egyébként ez 100%-ban megegyezik a CSL modellnek a teljesítményével, illetve felépítésével, és ha már egy ilyen motort, ezt az új szívet megkapta ez az autó, Attila természetesen nagyon durván belement a részletekbe, ugyanis egy 100%-ban felújított S54 dübörög benne, olyan alapjárattal és olyan csendes járással, amit nagyon-nagyon ritkán hallunk, pedig a műhelyünkben azért elég sok M3-as megfordul.
Kapott még CSL kerekeket, gyáriakat, vadonatújakat, Michelin Pilot Sport 4S gumikat, megkapta az M3-as tükröket. Tulajdonképpen a koncepció autóval 100%-osan megegyezik kívülről és technikailag, műszakilag az autó. Sleepernek nem mondanám, de mégis, mert ugye nem nagyon látunk az utakon M3-as kombit, mivel sorozatgyártásban sosem létezett. Ezért nagyon gyorsan kijavítom magamat, mielőtt a kommenteknél meg fogjuk látni, hogy de igenis van M3 Touring. Ugye a legújabb, a G81-es széria előállt egy, hát csúnyának nem mondható kiadással a cég 50. vagy 50. születésnapja alkalmából. Megcsinálta ugye az M3 Touringot, amit ha élőben láttatok, akkor az is egy könycsepp morzsoló kiadás, illetve forma. De vissza a 2000-es években, egyébként ez egy 2003-as kiadású alap, és úgy lett átépítve, és amiért ez az autó hozzánk jött, nyilván a külsejét és a műszaki tartalmát ezt nem mi csináltuk, viszont az utasterét igen. Apró végső takarításra jött, és egyéb apró hibák kiküszöbölésére itt átadás előtt kapott egy M3-as belsőt. Az első ülések egy kupéból származnak, újra lettek húzva fekete nappabőrrel, és hozzá lett alakítva a hátsó üléspad is, hogy ugyanaz a félköríves M3 ülésekre jellemző bőrözés, illetve szivacsozás legyen meg. Kapott egy CSL kormányt a gép, egy teljesen alcantara alapanyaggal behúzva, illetve MS varrással, fel lett rá programozva az ég egyatt a világon minden, egyébként a track módot is tudja a gép sas programozás után. Az ajtókárpitok is szintén fekete nappabőrrel újra lettek húzva, ugyanígy jártunk el a kéziféknél, a váltónál, illetve a könyöklőnél is, és kapott egy nagyon-nagyon alapos takarítást a gép, úgyhogy tulajdonképpen kívül-belül egy 100%-ban új autóról beszélünk. Az autó építésének a részleteit egyébként az Instagramon is meg tudjátok nézni, ugyanis Attila mindent bizonylatolt fotókkal és leírással, hogy mennyire precízen és mennyire aprólékosan rakta össze ezt az autót. Ennél az autónál úgy érzem, hogy nincs létjogosultsága annak, hogy én még többet beszéljek róla, hiszen a képeken majd mindent fogtok látni, hogy milyen kiállása van ennek az autónak, és milyen minőségben készült el. De muszáj volt megörökítenünk, mert ezt nem hagyhattuk ki mi sem, egyhamar nem nagyon fog ilyen szembe jönni velünk, bár Attilával beszélve további projektek még terven vannak, de ez akkor is egy kezemen megszámolandó modellek közül, ami az utakon fut. Úgyhogy zsepiket előkészíteni, könycseppeket elmorzsolni, kicsit minden szempontjából vagy szemszögéből levideózzuk nektek az autót, és mindenféleképpen iratkozzatok fel, kommenteljetek, lájkoljatok, egészen biztos, hogy nagyon csemege tartalmakkal jelentkezünk még. Sziasztok!